kiszedni a tüskét a lábamból, bár még iszonyatosan fáj, de tovább megyek. Gyakran látni itt a sivatagban nyuszit is. Az egyik, ami a legesleggyakoribb, az a sivatagi vattafarkú nyuszi. Ő 35-45 cm-esre nő meg, szürke színű, és aranyos kis fehér bojtocska van a farkán, illetve az egész farka egy aranyos kis fehér bojtocska, és nagyon gyorsan tudnak ám szaladni. Valamint van egy másik, amit úgy hívnak, hogy kaliforniai szamárnyuszi. Az amerikaiak Jack Rabbitnak hívják, és jókat mosolyogtam rajta, amikor láttam az utcán kiírva, hogy Jack Rabbit Road. Tehát Jack Nyuszi utca. Akkor még nem tudtam, hogy létezik ilyen nyúl. Találtam egy kaktuszt, aminek nagyon szépen virágzik még a virága, citromsárga. Ez a kaktusz nekem a nyakamig ér, tehát olyan kicsit lejjebb, tehát olyan 1,5 méter magas lehet. Van neki egy kis oldalága is, és látszanak még a virágok. És egy méhecske is jön kifele a virágból, reméljük nem talál meg rögtön. Nem jön ki, falatozik. Jó, akkor hagyjuk falatozni. És itt fent is van még néhány virága. Már eléggé elvirágzóban vannak ezek a kaktuszok, de azért még, ahogy látjátok, egy-kettő megvan. A legtöbb kaktusz virága itt fehér, citromsárga, narancssárga, de vannak pirosak is. Ahogy az előbb láttátok ott a saguaro kaktusz tetején, az teljesen vörös volt. Aranyos madarak is vannak itt, őket is nagyon gyakran látni. Az egyik, ami a legesleggyakoribb, az az ökörszem. Ő a fészkét a saguaro kaktusz legtetejére építi, és nagyon érdekes rikácsoló hangot ad ki. Őket látni talán a leggyakrabban. Vannak galambok is, őket is sokszor látom, illetve nagyon sok héját, solymot, sast látni. Hát innen lentről nem tudom megállapítani, hogy melyik a három közül, minden esetre elég nagy. És közben megláttam itt a közelben egy elszáradt saguaro kaktuszvázat, úgyhogy mivel ez szerintem nagyon érdekes, megmutatom közelről. Wow! Ismét egy régészeti feltárás. 1966-1976. Remélem eltemettek ide valakit, és jöhetek az ásóval. Remek. Igaz, nem az egész hosszában maradt meg, de ahogy látom, ez olyan 3 méter magas lehet. A többi része az letört. Próbálom megmutatni. Igen. Tehát ide tört le. Ez az a része a kaktusznak, ami letört, el van száradva. Egészen odáig tart. Megmutatom a törzsét belülről. Így néz ki. És közben mindenféle szúrós füvecske között egyensúlyozok, hogy ne kapjak még egy tüskét a lábamba. Nem egyszerű itt közlekedni ám. És ez az, amiről beszéltem. Őt használták fel az indiánok építkezési anyagként. Az első indián házak azok a föld alá voltak építve, illetve csak a teteje volt a föld fölött. Ástak egy gödröt a földbe, majd pedig vályogfallal építették körbe, és ilyennel erősítették meg.
Persze ehhez nem pusztítottak el egyetlen egy kaktusz sem, hiszen a kaktuszra életében is nagy szükségük volt, ahogy mondtam, a víz, illetve a gyümölcse miatt. Úgyhogy vártak, amíg elpusztul. De gondolom itt a sivatagban mindig volt pusztulóban lévő kaktusz. Hát így néz ki egy saguaro elpusztulva. Ez a sivatagnak egy nagyon kicsike kis része, körülvéve már várossal. Azt látni is, azt hiszem. Teljesen körbe van város. Úgyhogy itt pumától, nagy cicáktól nem kell tartanom. Viszont a kígyók, skorpiók, pókok, azok megtalálhatóak itt is. A pókok, igen, most szerintem a pókoktól kell a legjobban félni, ugyanis azok a legsúnyibbak, a legkisebbek és a legveszélyesebbek is. Vegyük például a fekete özvegyet, vagy a barna remetepókot, a farkaspókot, mindhárom megtalálható itt a sivatagban. És bár a fekete özvegyet elég könnyű felismerni ugye a hasán található piros mintáckáról, de egy farkaspókot vagy egy barna remetepókot nem biztos, hogy mindenki felismer, ugyanis semmiféle megkülönböztetője nincsen. És nem is túl nagyok, elég kicsik. Úgyhogy én tőlük félek a legjobban. Két madár elszállt ott közben a távolban. Amit most hallottunk, remélem még hallani fogjuk. Igen, ő volt az ökörszem. Ilyen hangokat ad ki. Nagyon remélem, hogy lehetett hallani. Ha nem, akkor még úgy is fogunk találni szerintem, mert nagyon gyakoriak. A pókokhoz visszatérve, élnek itt nagyobb fajták is. Élnek itt tarantellák is, ami a leggyakoribb, illetve majdnem, hogy az egyetlen fajta. Az az Arizona tarantella. Ő teljesen úgy néz ki, mint egy Brachypelma albopilosum. Nem tudom, hogy mennyien tudjátok, hogy ez hogy néz ki. Ez egy szőrös, barna színű nagy pók. Körülbelül 8 cm-esre nő meg ez a fajta, ami itt él. De teljesen ártalmatlan az emberre nézve, ezért is mondtam, hogy jobban félek a kicsiktől. Ott egy madárka a kaktusz tetején. Ő az ökörszem. Igen, ő volt az ökörszem, most átszállt egy másikra. A pókokon felül persze a kígyó még az, amelyiktől tartok, hogyha ide kijövök, de azzal a lakáson belül nem valószínű, hogy találkozni fogok valaha is. Legalábbis nagyon remélem.